itt a legesszerűen! Rasszul keresmozgást csinál a Tamás fiamban! Hát igen, az előtt tovább mutatták a séreket, na mindegy. Megpróbáljuk kihasználni még ezt az ember előtt, de azért ha nem ember előttből, hanem utána lövünk volt, az se baj, csak ki kéne egyenlíteni. Így van, most kell megfogni a meccset, ha jól hallottam Nagy László mondta, nem, hogy benne 100%-ig biztos. Most kell megfogni a meccset, és a megbeszélés végére, az időtérés végére meg lett az is, hogy mi a figura. Nagy László, ugye, aki kétszeres BL győztes, de azért sok ilyen nagy csatát látott már. Többet, mint a többiek. Az ő tapasztalata, rutinja nagyon kell az ilyen pillanatokban. Még ha áll az óra, akkor hadd legyen egy Körlés Lékai és Nagy László. Tehát 25-24. Látod, hogy kevesebb, mint 3 perc van hátra. Nálunk a labda. És egyenlíthetnénk. Nagyon régen volt utoljára egyenlő az állás. 8-8-nál. Ha jól látom a saját kis jegyzőkönyvemet, de ez így van, 8-8-nál volt utoljára megáll. Jó! Kíváncsi! Felső kapufára pattan a labda. Nem jött be a